Tisztelettel köszöntöm az Újpest Televízió kedves nézőit. Ez az Újpesti Sport. Nagyon-nagyon kedves vendéget üdvözlök itt a stúdióban. Nem is szaporítanám túl sokáig a szót. Legyen elég, ha csak annyit mondok, hogy Magyarország talán legismertebb, legjobb, vagy egyik legjobb műkorcsolyázója, jégtáncosa, Engi Klári a vendégem. Szia Klári! Ugye nem baj, hogy tegeződünk? Nem, egyáltalán annál sokkal régebb óta ismerjük egymást. Nagyon szépen köszönöm, hogy eljöttél. A leges-legelső kérdésem az lesz, hiszen találkoztunk néhány héttel ezelőtt, hogy hogy vagy, mert amikor akkor találkoztunk, akkor még óriási gipsz volt a kezeden. Tehát hogy vagy? Jól vagyok, köszönöm szépen, hála Istennek. Igen, akkor volt azt hiszem 2-3 hete. Életem első gipsze igazából, tehát soha korábban nem volt. Hát 50 év után meg kellett éljem, hogy a jégre lépve, nem odafigyelve, egy kicsit anyagra lépve, tehát nem a oda tartozó jégfelületre lépve, sajnos egy ilyen béna mozdulattól lecsaptam a táskákat, és arra estem rá, és sajnos így a hüvelykújam eltört, igen. De most már a rehabilitáció időszaka van, úgyhogy gyógytorna, kezelések, és most már jégre is megyek. Na ez az, és már jégre is mersz lépni. Igen, igen, abszolút, abszolút. Jó, nagyon fontos. Jó. Szóval el kell mondanom a kedves nézőknek, hogy Engi Klári miért is ül az Újpesti Televízió stúdiójában. Ugye azt szoktuk mondani, hogy aki egyszer Újpest központban leszállt a metróról, az már újpestinek számít. Természetesen ez igaz Klárira is, de... Kémeim jelentették, hogy valami kapcsolatod van, kapcsolata van az UT-val, az UT jégkorongosaival, és erről is szeretnék veled beszélni, de majd a végén, jó. Csak megindokoltam most, hogy hogyan kerültél ide, mint nem újpesti, de lehet mondani, hogy akár újpesti is, mert hiszen... Hát én közelben lakom, igen. És nagyon sokat jártunk annó ugye az UTE pályára, versenyzőként is, igen. Tehát felkészülésként, ugyanakkor még nyitott volt egy jó darabig a pálya, tehát még az az időszak is volt. Sokat voltunk az UTE-sokkal, sokat jártunk, a hokisokkal egyébként. A régi Megyeri UTE pálya. Bizony, bizony. És utána jártunk, voltunk velük olyan, Észak-Koreába például 85-ben bemutatózni, ami az UTE jégkorongosokkal volt. A unokatestvére a Tóth Attilának volt páromnak, ő az UTE-ba jégkorongozott junior szintig, úgyhogy, és hát itt lakom nem messze, nem Újpesten, de nem messze Újpesttől lakom, úgyhogy az UTE az itt van akkor közelben. Kinevezünk téged újpestinek is. Jó, Klári, köszönöm. Nagyon köszönöm, hogy itt vagy még egyszer. Kezdjük talán a leges legelején. Nem árulok el titkot, elég régen ismerjük egymást, elég sok mindent tudok is rólad, utána is olvastam, ott voltam egy beszélgetéseden is, nagyon érdekes dolgokat hallottam. Engem az lepett meg, hogy egy világsztár, egy óriási sportoló, aki olimpiákat megjárta, világversenyeken ott volt, azt mondtad magadról, hogy ügyetlenke voltál, amikor először a jég közelébe kerültél. Ez nekem valahogy nem tetszik. Tehát úgy, hogy a szakmai részében, tehát hogy jól álltam a jégen, jó volt az egyensúlyérzékem, elegánsan tudtam mozogni, hiszen én korábban ugye művészi tornáztam, tehát abból az 3 éves koromtól, tehát a koordináció, a jó mozgás az megvolt alapvetően. De korcsolyázni hiába voltam már a jégen akkor 3-4 éve, alapvetően nem tanítottak, hanem ösztönösen. Tehát nem tanítottak meg mozogni a jégen, ugye ez? Igen, mert abban az időben, és egyébként ezt valamilyen módon ma is lehet mondani sajnos a sportágra, legalábbis ahogy itthon, de alapvetően a gyerekeket ugye egyéni 3-6 éves korban egyéni műkorcsolyára szokták irányítani, mert ugye meg kell tanulni önállóan korcsolyázni. De főleg abban az időben az ugrásokra koncentráltak. Tehát az alapugrások, az egyszerű szimpla ugrások, a forgások, ezek adták ki ugye az egyéni műkorcsolyázásnak a programját, tehát ezért erre próbáltak minket felkészíteni.
Na most az nagyon hamar szerintem kiderült az én edzőbácsimnak, aki Dillinger Rudi bácsi volt, és akkor egy óriási név volt a szakmában, hogy hát annyira én nem vagyok ebben ügyes. Tehát az ugró készségem az gyenge, nem valószínűleg az ugró, a rugóim, a térdrugók azok nem olyan jók, hogy ugye magasságokban föl tudjam. De az ütem, a ritmus, az teljesen a mozorgás, jó volt. Az rendben tehát volt. Az jó volt. Na jó, de hát mit ér az, hogyha közben meg nem tudok fölfelé ugrani, tehát a gravitáció valahogy nem segített, vagy ellenem dolgozott, vagy nagyon erősen dolgozott bennem. Tehát nem volt jó. Ilyen egyszerű, nem tudtam magasra ugrani, tehát odáig, hogy mindenből egy ilyen kis szimpla szinten valamit, az megvolt, és a Rudi bácsi nagyon aranyos volt, és azt mondta, hogy hát olyan kis helyes kislány, szép, hát ne üsse már, adjon magát itt. És jártam egy héten kétszer-háromszor edzésre, poénkodtunk a többiekkel, húztuk egymás sállal, tehát néha beállított, hogy mutassa meg az új bejövőknek, hogy milyen egy kétlábon forgás, vagy milyen egy kadettugrás, a legalapabb, ezekre jó voltam, de valahogy már nem volt meg az a fejlesztés, vagy az a továbblépés. És pont ezért volt az, hogy mikor ilyen 9 év körül elkezdtem egy kicsit lázadni édesanyámnál, aki elsősorban ugye ennek az egésznek a mozgatórugója volt, nagymamám vitt egyébként az edzésekre. Te is végigjártad azt, amit nagyon-nagyon sok élsportoló megtapasztalt korábbi élet éveiben, hogy egyszer csak abba akarom majd, mert elegem van belőle. Mindegy, hogy ez 9 éves korban jön, vagy 15 éves korban, ezt azt hiszem nagyon-nagyon sok sportoló elmondhatja, hogy... Igen, és tényleg azt kell mondjam, hogy az anyukámnak a kitartása az, ami utána azt odáig juttatott, hogy egyáltalán elkezdtem vele komolyabban foglalkozni. Ő vitt a jégre ugye a legelején is, mert neki ez egy álma volt, és akkor, amikor én 9 évesen azt mondtam, hogy hát sokkal jobb lenne ugye az osztálytársaim, abban az időben ugyanott laktunk, ahol iskolába jártunk, tehát az osztálytársak, azt hiszem 5-en laktunk egy ház tömbbe, tehát hogy a többiek meg az előttünk, mögöttünk lévő házakban laktak. És ezeket mind láttam, hogy ők ott vannak lent, hintáznak, beszélgetnek, labdáznak. Én meg az alatt vagy edzésre mentem, vagy tanulnom kellett, mert hogy ugye akkor nem valamelyik megsínyli, a sport az ugye egy pluszként jelentkezett, azért akkor kevesebben jártak sportolni, kevesebben jártak mozogni a gyerekek, mert megvolt a természetes mozgás. Hogyne, hát erről ne is beszéljünk, hogy ma mit csinálnak, vagy mit nem csinálnak a gyerekek, hát ez egyértelmű. Akkor egy természetes mozgás, tehát az, hogy ők kimentek, és ott tollasoztak, labdáztak, hintáztak, az önmagában olyan volt, mintha ma elviszik a gyerekeket, de legalább akik elviszik, de nem volt rendszeres, tehát a gyerekek azok a játszótéren voltak. Én meg ehelyett vagy tanultam, vagy a jégre mentem. A kötelező mindig a legnehezebb. És ez 9 évesen pont elég. Honnan jött a váltás, hol jött az a szikra, ha lehet ezt így mondani, hogy akkor folytatom, mert ebbe van valami potenciál. Hát az, hogy folytatom, az egyértelműen onnan jött, hogy anyu kinézte, hogy a mögöttünk lévő házban lakik Berec Ilona. Ugye Ilona volt akkor a jégtáncot, ő kezdte el komolyan, ő ebben foglalkozott, nem valami másik állás mellett csinálta. Addigra már, mire én 10 éves lettem, addigra ő csak ezzel foglalkozott, és a mögöttünk lévő házban lakott, és akkor anyu megbeszélte vele egy ilyen, nem tudom, összetalálkoztak a közértből jövet, vagy én nem tudom pontosan, hogy megbeszélte vele, hogy akkor nézzem már meg engem, mert hogy egyéniztem, de végül is nekem ott van a tánc, egyfajtában csak táncolok, ha otthon vagyok, meg a mozgás az bennem van, a művészi torna háttérrel, és akkor így kerültem oda, ez egy november volt, tehát pont a 10. születésnapomat tartottam, és utána kerültem be az Ili csoportjába egyedül. Tehát annyi volt a nehézsége, hogy jégtáncolni egyedül kezdtem. Ja, várjál, egyedül, akkor most nem árulok el titkot ismételten, egyedül, de ez az egyedül lét, ez nagyon sokat jelentett, mert igen. Volt egy szuper párod. Az Ilona. Az edzőnő. Igen. Hát igen, mert sajnálta, hogy miközben ott van 10-12 pár, akkor neki elég sok ilyen kicsi párja volt kezdőként, és ugye mindenkinek már megvolt a felosztás, hogy ki kivel van, hiszen ők korábban egy nyári edzőtáborban kezdtek talán, tehát én mondom, hogy november körül cseppentem bele, és akkor az Ilona volt, aki időnként kisegített, ami viszont egy óriási előny volt, mert ugye egy
nem, ez nem titok, hogyha összeáll egy 2-10 éves vagy 8-10 éves gyerek, akkor hát egymást maximum támogatják, mert egyiknek sincs még meg az a tudás, az a testtudat, csak egy ösztönösen jó mozgás lehet, de tudatosság semmi esetre, és az Ili meg tudta, hogy pontosan hogy kell tartani, hogy van az a tartás, tehát én rögtön megkaptam azokat a váz alapokat, amire tudtam utána építeni. Amire lehet, hogy a többiek elég sokat kellett. Lehet, hogy ez volt. Ugye? Akkor ugye egy kicsit ugrunk a történelemben. Lett párod egyszer csak, de azért azt mindig meg akartam kérdezni, és a múltkor is belém szorult, hogy azért nem egyszerű dolog két embernek, ahogy te mondod, egymást támogatva, aztán utána egymással táncolva, egy iszonyatosan vékony, élen, csúszós jégen gyönyörűen táncolni, siklani. Igen, tehát, csúszni. Csúszni, mondjuk szépen, csúszni szépen. Igen. Gondolom az egyéniben az akkor egyszerűbb. Hát végül is ott sem egyszerű, csak annyi, hogy amit az egyik, tehát az egyéni műkocsászban mindenki pontosan tudja, hogy ő amennyit ő beletesz, annyi jön ki belőle. A jégtáncnál, vagy amikor már párba vagy többen, mondjuk egy szinkron korcsolyába, ugye már 16-an korcsáznak együtt, akkor ugye én hiába teszem bele a magam részét, ha a másik fél, vagy a többi 15 nem ugyanazt teszi bele, akkor nem biztos, hogy óráról órára, edzésről edzésre, napról napra, hónapról évről évre ugyanoda fogunk eljutni, ahova egyébként az én energiámmal lehet. Ha én nem teszek bele semmit, az persze ugyanolyan rossz a többieknek, de ha én mindent beleteszek, a többiek nem, fordítva. Tehát, hogy gyakorlatilag ez egy nagyon fontos része volt, hogy ugye elkezdtük mi, egy 4 hónappal később érkezett meg Attila, mint a messiás, ugye úgy lett várva, és megérkezett Attila, és akkor elkezdtünk együtt dolgozni. Hát nem mondom, hogy egyébként én nagyon boldog voltam, hogy vele kezdek el dolgozni, mert ugye ő is az egyéni műkorcsolyázásból jött. Na ez az! Ráadásul ő 2 év kihagyás után, tehát 2 évig nem korcsolyázik valaki 8-tól 10, 10-től 12 éves korában, őrületesen sok. Tehát, hogy csak hogy érzékelje mindenki, hogy egy teljes edzésben mondjuk vagyunk, és elmentünk egy nyári szünetre, nekünk általában 3-4 hét volt egy nyári szünet, viszont egész évben utána 11 hónapig semmi, maximum egy karácsony egy napja vagy kettő. 3 hét után az az érzése volt az embernek, hogy úristen, hova keveredtem. Mondjuk az egy másik dolog, mert akkor természetesen ugyanazokat az érzésben ugyanazokat az íveket, éleket akarta az ember megkorcsolyázni, és ahhoz képest, de amikor így először az életünkben összetalálkoztunk, hát egymásba belelép az ember, rángatja egymást, mert ugye nem érzi még a fordulatokat. Oké, megjött, mindegy, kaptam egy párt, ugye, de aztán valami lett, és elkezdtetek, hát nem udvarolni akarok. Hát jöttetek úgy föl, hogy nem lehetett nem észrevenni az Engi Tóth párost. Igen. Tudjuk, igen, voltak. Év után körülbelül. Ez szinte hihetetlen, hogy ilyen rövid idő alatt az egyik meghatározó pár, jégtáncos pár lettetek. Igen. És szemtelenül fiatalon? Hát most ezt, mint egykori sportoló, mondhatom? Igen. 16 évesen olimpián voltam. Hát, mint szemtelenül fiatalon azt mondták, hogy tessék, 5 karikás játékok, olimpia. Az ember álmában nem gondol ilyet. Hát mi sem gondoltuk. Ti? Hogy voltatok ezzel? Mi sem gondoltuk, mert ugye volt egy felnőtt pár, tehát hogy mi is felnőttek voltunk, de korban hát értelemszerűen még nem volt nagykorú. Igen. Attila már igen, ezért kellett nekünk föllépni. Ugye mindig az van, hogy egy jégtánc párból, vagy egy páros műkorcsolyázásban az idősebbiknek a kora számít, és mivel az meg volt határozva abban az időszakban, 18 év volt, tehát betöltött 18 év, ráadásul
A korcsolyázásban a kereszt fél éves a számítás, de így az év elejiek azoknak nincs előnyük, az év végieknek van előnyük. Uh-huh. Tehát nekem még a novemberi születés vagyok, Attila áprilisi. Tehát még a nem is csak két év, hanem két és fél évnyi előny, vagy időség miatt, ugye nekem kellett junior szintről már felnőtt belépni. Ráadásul, ami egy nagyon nagy, én szerintem minden sportágban, tehát egyre inkább, amikor figyelem a más sportágakat is, bár a műkorcsolya, a jégtánc egy rendkívül különleges, tehát nem úgy külön, tehát hogy nagyon más, nem lehet a megszokott sémákat nem lehet átvinni rá, mert azért a sportból általában sémákat lehet átvinni, de a műkorcsolya jégtánc nagyon-nagyon speciális, ezt egyébként sajnos a mai napig a vezetőségben sem értik meg, és ezt én egy komoly problémának érzem. De nagyon nagy az ugrás itt is, mint minden más sportágban, a junior, tehát az első utánpótláskor és a felnőtt korosztály között. Nem tudom mihez hasonlítani, de mondjuk egy jól működő junior kettős, és erre számtalan példa volt, mert akár előttünk is volt egy Péter Fibálint kettős, aki junior világbajnokságon második volt. Utánunk voltak a Hofmann Elek kettős, junior VB-n másodikak voltak. Egyikből sem lett olyan eredmény, igen, ami megközelíti utána a miénket. Miközben mi, ugye mi junior VB-n mi egy harmadik helyre vártuk magunkat az utolsó évben, de az többféle nehézség miatt nem jött össze, ugye hát tudjuk, hogy ennek azért komoly háttérmunkájának is kell lenni, nem csak amit a jégen ott lefektetünk a program alatt. Ez nem jött össze, de mi egy 9. helyen mentünk föl a juniorba, tehát nem lehetett azt mondani, hogy fú, ez egy tuti 100%-os siker a felnőttek között, hisz sok tanulni, tehát maradt tanulni való a juniorok között. Persze, maradt tanulni a juniorok között is, megfelelőek lettetek a felnőttek között, hát itt nincs mese, mert az a páros, az a sportoló, az a korcsolyás, amelyik esik és kell, az a következő versenyen valószínűleg a pontozók lehet, hogy nem is nézik, azt mondják, hogy akkor nem 5,9, hanem 9,5, meg szóval hülyeségeket, szóval nem. Tehát nem nézik. Na, igen, ezt ugye tudjuk. Hát figyelni kell, tehát nem szabad. Egy-egy hiba lehet, de nem igen. Szabad sokat hibázni. Ti oda kerültetek, 16 évesen ott voltál az olimpián. Mit gondoltál te akkor, hogy hány olimpia lesz még benne? Ezt most beszéljünk olimpiáról. Hát én először is azt hittem, világbajnok leszek. Na végre tehát valami. Tehát én megmondom őszintén, hogy ezt onnantól fogva, hogy az első... sportolónak. Tehát az, hogy az első év után, amikor megnyertük az első serdülő magyar bajnokságot, akkor nekem, hát először is áhítattal néztük, vagy néztem a Regőci Salai kettőst, tehát nekem ők egy abszolút minta példa. Uh-huh. A edzésük volt, ő nekik mindig előrébb volt, de ha lehetett, úgy mentünk, hogy én biztos, hogy néztem, hogy dolgoznak, és egyértelmű volt számomra, hogy világbajnok leszek. Hogy az Attilával vagy nem, ezt nem tudom, de ez abban az időben azért hozzáteszem, nem volt divat, hogy másban gondolkodjunk, mint a saját partnerünkben, igen, ma már egy kicsit megzavarja itt a rendszert. És én azt gondolom, hogy a mi sikerünk, az annak az egyik alapja az volt, hogy ugyanazzal a partnerrel tehát együtt dolgoztunk már 6-8 éve, mire az első sikerek jöttek, tehát mi olyan szinten ismertük egymásnak a mozdulatát, a tartást, a fogást, hogy nem volt, tehát azt már nem kellett újra gyakorolni. Nem kell gyakorolni. Igen. És ez azért is nagyon érdekes, mert volt olyan, hogy az ominózus olimpia előtti felkészülésünk, az Oroszországba mentünk, akkor még Szovjetuniónak hívták, egy nem is a legnagyobb nevű, de nagyon jó orosz jégtáncedzők voltak akkor, és az egyik kettős, akik később egyébként ők később olimpiai és Európa világbajnokok is lettek, és velük dolgoztunk, majd később is egyszer, és olyan fura volt együtt korcsázni, pedig biztos, hogy nálunk jobb volt. Uh-huh, tehát, uh-huh. Hogy nem arról volt szó, hogy gyengébb volt, csak más volt.
más volt. És azt meg kellett tanulni, meg kellett szokni, mert ott bizonyos dolgokat mutattak, vagy segítettek nekünk, és teljesen más volt. Tehát ez nem csak az, hogy gyengébb valaki, vagy rosszabb, és akkor nem jó vele. Tehát éppen ezért mondom, hogy nagyon fontos az, ha valaki éveken keresztül ugyanazzal dolgozik. Hát ti nem is, te nem, neked nem is volt más párod. Azt, ugye azért ez, ezt ma már úgy visszagondolunk, illetve most nézzük a mostani... Jane Torville az embernek megvan, ugye? Hát mert... ők is. Tehát ugye? Abban az időben, hogy 90, tehát ugye ők 84-ig voltak, 88 Best Man of a Booking, ők is szinte, amikor abba de adták az egyenit, többiek, mindenki. Akik... 92 után indult meg ez. Megy ez a cserebele fogadom. Igen, de szinte évente. Tehát van erre egy oldal, hogy Ice Partner Search. Tehát, hogy van keresem egy a partnert? Ilyen, hogy gyakorlatilag a partner kereső oldalban, jégtáncra, párosra, tehát ott, ahol keresni kell, mert ma már bárki bármit gondolhat. Annyi mindenről szeretnék beszélni, de azért az olimpiák mellett nem menjünk el, mert igen. Tudod, sportoló, hát ez olimpia. A legfontosabb. Hát ez szóval, itt nincs mese, beszéltünk bármiről, olimpia. És nekem megható volt azt olvasni, te mondtad, én írtam. Na szóval ez csak egy ilyen kis közbevetés, hogy három olimpia. Egy, kettő, három elmondott, hogy hol, mikor és hogyan. És egy-egy kérdés vagy egy mondat, azt megkérdez, hogy mit érzel, milyen volt. Ugye, mert három olimpia megtetek. Igen. Tehát az első olimpia. Hát az volt a meglepetés. Meglepetés, kész. Ennyi. A meglepetés. Az az abszolút öröm, a második első olimpia, Szarajevo. Igen, 80. Második olimpia? Calgary, 88, az volt a boldogság, vagy az öröm. Tehát, hogy igen, az volt a boldogság és igen. Az öröm. És harmadik. A csalódás. És 92 Albertville volt a csalódás. És talán akkor, hogyha ott 92 igen. Nem akkor a csalódás, akkor lehet, hogy maradunk 94-ig. Na ez volt, ez hogy három olimpia megvolt, és egy sportoló... Egy gyönyörű lány, egy gyönyörű nő, hát bubánatosan ne hagyja abba a sportot. Én bevallom őszintén, mivel tényleg nagyon-nagyon régen ismerlek, és én tényleg akkor is reménykedtem benne, hogy ez így nem lehet vége ennek. Miért lett vége? Azért, mert be kell látni bizonyos dolgokat, tehát, hogy ez, ahogy mondtam már korábban is, itt is említettem, itt azért ez nem csak arról szól, hogy mennyi munkát teszünk bele, és mennyi energiát. De jó, hogy ezt elmondod. A 92-es évre, tehát a 92-es olimpiára, ami a 91-92-es versenyszezon a sportágban, mi tulajdonképpen már 91-be, egy VB ötödik hely már nekünk az egy ilyen határeset csalódás volt, mert ugye előtte mi negyedikek voltunk, és második helyen álltunk a kötelező táncok után, annélkül, hogy rontottunk volna utána rövidben a kürben, azért ez a jégtáncban nem jellemző, hogy ilyen hatalmas változások legyenek. És mi mindig megpróbáltunk megfelelni, tehát az egész pályafutásunk, ugye mi 8 évet voltunk a felnőttek között, ugye ennek az eleje, vége az olimpia, ezért tudott pont 3 olimpia benne lenni. Mi minden alkalommal igyekeztünk, akárhol edzettünk, tehát ha Franciaországban voltunk, Franciaországban, ha Angliában, ha Németországban, mert ugye ezek voltak alapvetően azok a kurzusok, amikre mi jártunk, mert a legnevesebb szakemberekkel tudtunk ott készülni. És ezeken mi mindig megkérdeztünk mindenkinek a véleményét, akár a zeneválasztásról, akár egy-egy elemről. És mi mindig megpróbáltunk egy kompromisszumos megoldásba, ami persze nekünk is tetszett, és ugyanakkor meg pozitív visszajelzést kaptunk, ennek megfelelően készülni. Volt olyan, hogy novemberben, és ez azért nagyon fontos, mert ugye most is úgy vannak, hogy a Grand Prix versenyek októbertől december közepéig tartanak. Ez akkor is úgy volt, a meghívásos versenyek váltak Grand Prix versenyekké, minőségben, vagy csak más néven szólítják. És ugye mi... Azzal a különbséggel, hogy ahova meghívtak, oda lehetett menni, és általában egy top párt több Grand Prix-re is, több ilyen meghívást is kapott, mint kettőt egyébként, mint ami a jelenleg a Grand Prix-re jellemző a korcsolyázásban. És mi általában ezekre a nagyobb meghívásos versenyre utaztunk, ennek volt, nem kellett pontot gyűjtenünk, tehát nem voltak ilyen taktikai elemek,
De azért az ember nézte, hogy persze természetesen ne úgy menjen oda, hogy mindig agyonverjék. És ugye azért volt nehéz, mert a szövetségünk viszont nem mindig tudod bírót küldeni ezekre a versenyekre. A jó kis pontozásos sport. Ez nekünk a sportozásos sportban, hát nem kell mondanom, hogy ez őrült hátrány volt. És éppen ezért novemberben cserélni egy-egy szakaszt, vagy netán programnak a felét, az egy őrült öngyilkossági kísérlet, de mi ennek ellenére megpróbáltuk, tehát mikor mi májusban elkezdtük összetenni a programokat, általában augusztusban összeálltak, ha nagyon ritkán volt az, hogy augusztusban állítottunk programot, és azok általában márciusra voltak a csúcson. Tehát a kidolgozás szintje, még a januári Európa-bajnokság is csak 70-80%-os volt, 100%-ra egy márciusi VB-re készült el. Most, ha ezt novemberbe kezdjük, rövidebb az idő. És 91-ben egy kicsit az olimpiai bizottságnak a nyomására is, hogy akkor van olimpia, hogyha mi megyünk, tehát akkor lesz téli olimpia mindenkinek, ha mi is utazunk. Már magyaroknak. Már a magyarok részéről, igen. Ezért, és végül aztán mi sem voltunk eléggé csalódottak, tehát hogy volt bennünk még, tehát a szándék, meg volt a zenénk, meg volt minden, hogy mire fogunk egyébként készülni, csak a bizonytalanság, ez adott egy stabilitást, hogy indulunk a 91-92-es szezonba, és akkor 91-ben jött nekünk augusztusban egy sérülés, ami azért az Attilának eléggé meghatározta a felkészülését, illetve hát a mi felkészülésünket. Mert ugye én nekem kondiba kellett magam tartani, azért az nagyon nehéz, hogy augusztustól novemberig nem nincs jég, nem lehet úgy is igazából úgy edzeni, gyakorolni. Igen. Azért az embernek folyamatosan a súlyával is azért a 3-4 kilókkal meg kellett küzdeni, és az első versenyen ugyanolyan toppon kellett lenni, igen, mint az utolsón, tehát az nem lehetett, hogy picit dundinoda megyünk, és akkor majd lefogyunk, mert rögtön ezekből következtetéseket vontak le. És ugye akkor a magas szabályrendszer lényegesen szubjektívebb volt. Ezt próbálják évek során, próbálják a pontozást objektívabbá tenni. Ennek ellenére azt gondolom, hogy a jégtánc továbbra is rendkívül szubjektív, de tény, hogy vannak benne objektívebb szándékok a pontozásban. És mi nekünk ez a sérülés tulajdonképpen természetesen, bár nem volt Facebook, nem volt semmilyen kommunikációs olyan őrület, ami most van egy sportoló életében, ennek ellenére mindenki tudta, hogy miért nem megyünk el az októberi versenyre vagy a novemberire, és mi még egy decemberin sem léptünk föl, tehát mi lehet velünk, és hát kiderült ugye, hogy sérültek voltunk, tehát gyakorlatilag egy január elejé versenyen indultunk, az egy ilyen kisebb volt csak magunk miatt, hogy a versenyet be tudjuk mutatni a programokat, és az EB volt az első nagy kihívás, és nekünk azon az EB-n szinte, ahogy be kellett mutatnunk, hogy nem felejtettünk el korcsolyázni. És ez az EB-n ott ötödikek lettünk, tehát ott se lettünk már negyedikek, de ötödikek lettünk. És így utaztunk ki rengeteg munkát, rengeteg energiát. Mi naponta 7 órát töltöttünk. És miért volt, most bele kell kérdeznem, miért volt csalódás akkor a harmadik olimpia? Azért, mert a harmadik olimpiára mi úgy készültünk, hogy dobogó közelben, aha, vagy dobogón leszünk. Hát ezzel minden együtt benne volt. Mi ott voltunk, hogy harmadik, negyedik, mindig így. Párizsban 89-ben harmadik helyen álltunk a rövid program után, és a bíró úgy jött oda, hogy amikor lepontozták és negyedikek lettünk, mi futottunk utolsónak, csak az összes sportoló nekünk tapsolt, csak a stadion nem, mert Párizsban a franciáknak tapsolt, ültek a kezükön, tehát lehetett hallani, igen, hogy leesik egy szög a nézőtéren, tehát hogy annyira csönd volt, és akkor azt mondta nekem egy bíró, 5-4 arányban kaptunk ki, ez ugye akkor a majoritás számított, tehát nem is a pontszám, hanem a majoritás, 5-4 arányban kaptunk ki, és azt mondta az egyik bíró, aki egyébként osztrák volt, szeretett minket, hogy ma nem lehetett más eredményt kihozni. És úgy, hogy a franciák rontottak. Lehet, hogy két részes lesz ez a beszélgetés, és vissza foglak téged hívni, de ezt most még azért nagyon gyorsan itt a vége felé. Megvolt 3 olimpia, egy picit csúszkáltatok még revűben is, azt mondtad, igen, hogy az nem volt a ti élet, az nem tetszett annyira, de sose szakadtál el a jégtől. Igen. Ugye ezt lehet mondani, tehát akkora rossz a szó, csalódást nem okozott ez a harmadik olimpia, hogy te elfordítsd a fejed a jégtől. Komolyan mondom, hogy nagy-nagy szeretettel látlak majd vissza,
De azt még megkérdezem, hogy most, ebben a pillanatban Engi Klári mit csinál a jégpályák környékén? Kicsiknek segítek abban, hogy a jégre vigyem őket, ezáltal egy olyan mozgásformát adok neki, ami szerintem sokkal jobb, mint bármi más, tehát tényleg egy alappal korcsolyázás. Jégre vigyem őket. Igen, mozgásfejlesztésnek fogom föl abszolút a gyerekeknek a harmonikus, kiegyensúlyozott életéhez fontos szerintem a jó ritmus, a jó mozgás, a jó alap tartásnak a megtanítása. Jaj, ezt ahogy most mutattad, ez a tartás, ez hihetetlen. Én azt gondolom, hogy ma nagyon-nagyon fontos, látom a hiányosságot nagyobbaknál is, és éppen ezért azt gondolom, hogy ezt pici korban kell elkezdeni, és ezt csináljuk jégen, teremben, dolgozunk TSMT tornával, a kolléganőmmel együtt, és ezen kívül pedig, aki nagyon szereti, és nem akar már a jégiskolát kinőtte, őket a hoki irányába viszont. A habatortán, és itt kapcsolódik Engi Klári az UT-hoz, az jégkorongozókhoz, mert mit hallottam? Mert ide bizony 3 éve kezdtük el, és most már ott tartanak a sportolóim, akik a természetesen hoki edző is dolgozik velünk. Hogyne, tehát, persze. Hogy az egy dolog, hogy hoki edzői papírom van, de hát természetesen ettől csak korcsolya technikát tudok tanítani. Aki él vele, él, aki nem, az nem. Mindenesetre ezek a gyerekek olyan jól koriznak, hogy most már a 6 kimenő gyerekemből 3-at az UT vett át, és ez egy nagy öröm számunkra. Ez most a végszó, hogy nagy öröm számunkra, és nekem még nagyobb öröm, hogy legközelebb is meghívhassalak, és beszélünk a gyerekekről, az iskoláról, a hokiról, és természetesen Engi Kláriról, akár még az ő gyerekeiről is. Klári, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál. Borzasztó kellemetlen helyzetben érzem magam, hogy mindig közbe kellett vágnom, de nem akartam teljesen zanzásítani ezt a beszélgetést, úgyhogy megbeszélünk egy randevút, és legközelebb is nagy szeretettel látunk itt téged. Én is. Köszönöm szépen. Kedves nézőink, ennyi volt erre a hétre az Újpesti Sport. Remélem, jól szórakoztak. Ígérem, lesz folytatása Engi Klárival a beszélgetésnek. Önök pedig most vigyázzanak magukra, maradjanak egészségesek, hogy jövő héten is találkozhassunk. A viszontlátásra!